Munka, család, folyamatos terhelés. Nem az a kérdés, hogy elfáradsz, hanem hogy meddig bírja a tested. Ülsz, rohansz, emelsz, szervezel, kevés pihenés és rendszertelen mozgás és sok stressz. A tested közben alkalmazkodik és egyszer csak jelez. Derékfájás, térpanasz, vállprobléma. Fanni vagyok, mozgásterapeuta, és olyan leterhelt felnőttekkel, szülőkkel dolgozom, akik nem elnyomni akarják a tüneteiket, hanem érteni a testük működését, és készek tenni érte. A fájdalom nem az ellenséget, hanem egy jelzés, egy információ. Nem csak kezelünk, visszaépítjük az alapmozgás mintákat. Megtanulod, hogyan terheld zizületeidet biztonságosan, és hogyan építs stabilitást, hogyan tedd fenntarthatóvá mozgást a valódi életed mellett. Természetes mozgásokkal dolgozunk, emelés, guggolás, lépés, forgás, funkcionális terhelést kapsz, nem izolált gyakorlatokat, hanem használható erőt. Olyan testet építünk, amely bírja azt az életet, amelyet élsz. Itt rövid gyakorlati videókat és információkat találsz, a weboldalamon pedig részletesebb szakmai magyarázatokat és komplett mozgásprogramokat is, amelyeket elkezdhetsz minden nap csinálni. Ha nem csak túlélni, hanem stabilan működni szeretnél, kövess engem!